Fülbemászó jazz zene szólt, míg gyülekeztek, finom borokat kóstoltak, jókat beszélgettek a gasztroblúz szerelmesei. Dr. Gál Gábor és Ocsovai Domján duója zenélt Pakson a csengeiben a gasztroblúz farsan kiállítás megnyitóján, melyen Süli János is tiszteletét tette. A gasztroblúz családban barátok közé érkezett, mondta a miniszter. A kiállító teremben Gombos István kis plasztika alkotásait nézhette meg a közönség. 1975-ben sikerült bekerülni a Dunai Vasmin belül, abba az ötös Diszkovács műhelybe, ahol értelmszerűen a vasgyári gépóriások között anakronizmusnak tűnt a kézművesség, viszont én abban a közegben megvalósítottam olyan tárgyakat, olyan elképzeléseket, manuális dolgokat, amelyek jellemzőek voltak az akkori kortársadalmának igényeinek megfelelően. De természetesen abban az időben a fém szeretete meghatározó szerepet töltött be az életembe, és ahogy a fémmel dolgoztam, egyre inkább nyitottabbá váltam, megláttam, megéreztem, megtapasztaltam annak a lehetőségét, hogy milyen körülmények között, milyen komoly munkával egyébként, milyen értékek teremtődhetnek azokból az anyagokból, amelyekből egyébként az ember általában nem gondolta volna, hogy csodálatos alkotások alakulhatnak, kiszülethetnek. A kiállításon látható képanyag egyébként illusztrálja azokat a munkákat, amelyek ma nem lehetnek itt. Ez az 50-70-es színes film, színes képnagyítás, ez hűen tükrözi azon kiegészítő, jellemző alkotások tárházát, amit fölhasználtam, és fölhasználok ma is. Az iparművész számára fontos korszakok mind jelen voltak az alkotásokban. Nagyon ritka az, hogy egy alkotás a színpadon életre kell. Társadalom kritikaként megfogalmaztam a Hagyatéka harmadik évezet küszöbén című alkotást. De mondhatnám akár a Arctalan gyökeret is, ami szintén egy nagyon komoly társadalom kritikát fogalmaz meg. Megjelennek az erotikus jelek, ami egy férfi ember számára meg meghatározó, de igyekeztem szintén vasból és krómacélból úgy megalkotni, hogy az ne legyen sértő. De imádom a felületi visszatükröződéseket, a polírozott felületeket, és imádom a fényárnyék hatásokat. Ezek szintén az én elmúlt 40 éven meghatározó tényezői, amelyek fontos szerepet játszanak, akár egy-egy alkotás, akár egy-egy kiállítás vonatkozásában. Feledi Balázs művészettörténész, művészetíró azt mondta, hogy Gombos egy fém művész. Ez egy óriási dolog. Sokan foglalkoznak fémmel, fémszobrászattal, de úgy tűnik az én világom az egy teljesen más világ, aminek a befogadó képessége is óriási, hiszen az emberek szeretik azt, amit csinálok. Ez minden kiállításon kiderül, mert örömmel állnak meg egy-egy munka mellett, és elmélkednek rajta, és nekem pontosan ez volt a célom. Ön és a gasztroblúz milyen kapcsolatban áll egymással? Gárdai Gyuri. Ő valamikor Dunaújvárosban élt, és nekem ez a gyerekkorom világa volt, hiszen ez a 27. amit most júliusban megrendeznek. Én a 26 gasztroblúz fesztiválból talán 4 fesztiválon hiányoztam, akkor is igazolt távollét okán, de ahogy korábban megfogalmaztam, ez egy nagy család. Egy olyan család, amely odafigyel a másikra. Mi év mint év találkozunk, elbeszélgetünk, átértelmezzük mindazt, amit az egy év alatt megéltünk, ami elmúlt körülöttünk, és azt gondolom, hogy nagyon hiányozna. A tárlat megnyitó után egymást érték a jobbnál jobb blues és rock koncertek a csengeiben.